Sziasztok! Sok szeretettel köszöntelek benneteket a csatornámon, egy spontán kirakása. Elhoztam nektek az arany szkát kártyáimat, nézzünk bele, mi vár rád a szerelembe. Persze ez egy természetesen egy általános kirakás, ez egy példa, lehet, hogy rezonálsz vele, lehet, hogy nem, egy személyes elemzés, persze, hogy mindig egy kicsit hasonlít ettől, mert az a te számodra van szabva. De nézd bele és vedd fel azokat az üzeneteket, amivel te rezonálsz, vagy ami téged tovább vezet. Hangolódj rá a szerelemre, és küldd el gondolatban azt, amit tudni szeretnél. Mit kell, hogy tudjál a szerelemben? Hú, nézd, meggyógyulnak az érzések a szerelemben. Igen, méghozzá vesztesség érzések, igen, a hiányérzések, a vesztesség érzések. Ez egy régi téma, meggyógyul, és ti teljesen az önbizalmatokba, hitbe jöttök bele. A nagy szerelemben, méghozzá ti nők, ez nagyon jó a főszereplők, ha bár még egy kicsit mérgelődsz valamint, és ez egy kicsit lehúzza a rezgésedet. Itt van, hogy ez egy karmikus fejlődési folyamat, engedd el, sírd ki magad, engedd el, hogy a könnyek meggyógyítsanak tégedet. Mit üzennek még a kártyák? Hát azt igen, az szívherceggel kapcsolatban, a szívherceggel kapcsolatban meggyógyulnak az érzéseid. Rakjuk ki a kártyákat. Mi is az üzenet itten? Nézzünk csak bele. Mi is az üzenet itten? Igen, az, hogy ez egy valami régi téma, mint ahogy látod, ezen fel kell emelkedni, növekedni kell ezen. Most kirakjuk a kártyákat, négyszer a kilencet. Nézzük, mit üzennek a kártyák neked. Hát, mit üzennek neked a kártyák? A kártyák azt üzenik, hol vagy te? Hát egy kicsit mérgelődsz te még valami, de nem kell mérgelődni, azt lehúzolj a rezgésedet, kifelé nézel valami, de lehet, hogy önmagadon is egy kicsit a tudatalattidban itt van a hiány, érzés, a vesztesség, hogy félsz, hogy már elvesztetted ezt a komoly kapcsolatot, és akkor kicsit szomorú is vagy, beteges ez az egész. Persze az érzésekkel összekapcsolatban a lélektársaddal, hogy lát ő tégedet. Ő szintén a fájdalomon keresztül néz irányodba, könnyekkel, ő sajnálja, hogy nem jött létre ez a komoly kapcsolat közöttetek. Lehet, hogy ő is azt gondolja, hogy ő már tégedet elvesztett, vagy te nem vagy elérhető neki. A tudatalattiában itt ez a nagyon sok érzés, amit irányodban érez. Mit látok te nálad? Hát te nálad azt látom tényleg, hogy itt a siker, itt a szerencse, dolgozol ezzel, hogy teljesen stabil legyél, hogy tényleg felismert, hogy igen, sikeres vagy, mert van még érzése neki is irányodban. Hallgassa az intuíciódra, hallgassa megérzésedre, és úgy látom tényleg, hogy emelkedj fenn ezeken a dolgokon. Ez egy régi dolog, a te régi témád, ez karmikus. Menj a szeretetbe, a szerelembe, a szeretet az a legmagasabb rezgésű energia, és ezzel felemelkedsz. Mit látok a lélektársadnál? Hát ő nagyon visszatartsa magát, ő nagyon diplomatikus, ami azt illeti, hogy nem ígér neked új kezdet.
veszteted, lehet, hogy nem érzi elég értékesnek magát arra, hogy azt mondja, hogy tudok neked biztonságot adni, vagy hogy is tudom eztet neked megígérni, lehet, hogy nem is tudom, hogy hová vezet ez az egész, ez a spiritualitást, úgy is lehet fordítani, hogy még nem tudod, hogy milyen irányba vezet, szóval ő se tudja, hogy milyen irányba vezet ez az egész, de érzi ezt tényleg, hogy magának érzi magát, vagy magára hagyva érzi magát, vagy lehet, hogy egyedül érzi magát, hogy te neki hátat fordítottál, itt van nála ez a lélektár szerelem, de még ő is egy kicsit úgy nem mer lépni, itt a siker, de ő nem mer lépni, ezt még mindig tovább és tovább visszatartsa, kihúzza ezt az egészet, mint ahogy látod, ez játszik egy nagy-nagy szerepet. Mit látok itten valójában? Hogy fog ez közöttetek tovább alakulni? Lesz egy hirtelen, váratlan meglepetés, egy szenvedéllyel teli, vonzalmi energiával teli változás, szóval megfordul a lap, és úgy látom, hogy egy nagy bátorság, kitartás, lelkesedés, felismerés, megérkezés, otthon megérkezés, hogy tudni tudva tudjátok, hogy mi vár rátok. Erről a beszélgetés kívülről nyilvánosan beszélni fogtok erről, a közeltségről, a gyengétségről, a telepátiáról, hogy mennyire közel is vagytok egymáshoz. Amit látok a sorsvonaladon, azt látom, hogy itt neked a szerencsét neked a bölcsőbe rakták, már itt van veled, a lelki kapcsolat, a harmónia, az elégedettség, azt is látom valójában, azt látom itt közöttetek, hogy te felébredsz, hogy tudatosodnak a dolgok benned, itt a siker, hogy első meg kell a stabilitás, hogy találjad, hogy önmagadban, nem csak pénzileg, emocionális, érzelmileg, gondolatban, bármi stabil legyél. Mit látok itten a lélektársaddal kapcsolatban? Azt látom itt az új kezdet, és azt látom szintén, hogy nem csak az új kezdet van itten, hanem itt van valójában még, hogy ő nem tudja ezt még, nem akar ígérni, még nem tud ígérni. Itt volna az új kezdet, ez megvan rá lehetőség, egy lehetőség, ez egy régi témája, hogy ő neki dönteni kellene tudni, de nem tud dönteni. Itt a szerelem közöttetek, de ő nem érzi elég értékesnek magad. Lehet, hogy úgy érzi, hogy nem tud neked egy otthont adni, egy házat adni, vagy nem tud neked egy biztonsági érzést adni, és akkor ő lehet úgy érzi magad, hogy nem értékes. Ezzel van tényleg gondja, ezért nem ígérülte neked, ezért vannak az érzelmek megsérülve, ezért régi ez a téma itt közöttetek, és úgy látom szintén, hogy ez egy felemelkedést jelent, szóval az azt jelenti tényleg, hogy hát ezen kell, hogy felemelkedjen karmikusan, hogy szeretetbe menjen. Nálad azt látom tényleg, hogy hát én még határozatlan vagy, egy az egyben veszteségérzésed van, egy az egyben mérgelődsz, és ezt nem kell, valamint itt van, dolgozz azon az új kezdeten, a szerencsén, és hogy stabil legyél ezek. Nézzük meg, mit üzennek neked az angyalok. Nézzük meg neked és neki. Neked mit üzennek az angyalok, és mit üzennek neki az angyalok. Nézzük, és miköt össze benneteket. Hát, miköt össze benneteket? Benneteket azt ad, hogy a családok angyala kísér benneteket, hogy a családotokban lesz egy boldog változás, vagy pedig valami boldog, pozitív változás, vagy családtag szaporodás, szóval, hogy valami bejön a családotokba, most nem csak egy gyermek, lehet, hogy egy gyermek is jelent az, vagy valami háziállat, vagy valami pozitív, vagy a lányod, vagy a fiad megnősül, vagy egy menyed lesz, vagy egy vejed lesz, vagy pedig egy unokád születni fog, vagy valamilyen pozitív, vagy a családban lesz. Ez köt össze benneteket, mind a kettőtöket. Neked az jött be, hogy a bőség angyala kísér tégedet, hogy te pénzt fogsz kapni, azt a pénzt fogod megkapni, amire szükséged van, hogy ez hogy fog megtörténni,
az Isten kezébe van. Higgyél benne, hogy bízzál benne. Neki pedig az az üzenet, hogy a te gyermekeid ezen a földön vagy a mennyben boldogok, hogy ők az Istentől meg vannak védve, és az angyaloktól, és el vannak nagyon jól látva. Szóval neki az az üzenet, hogyha gondja van a gyermekekkel, hogy minden meg fog oldódni, és a gyermekekre vigyáz a Jóisten és az angyalok. Ez volt az üzenet neked, remélem ez tetszett, ha tetszett, lájkoljatok, kommentoljatok, és legközelebb szintén velem tartsatok. Nagyon sok szeretettel búcsúzok tőletek, legyen csodaszép napotok, legközelebbig találkozunk, sziasztok, Valéria!